Húsvét a keresztény világ legnagyobb ünnepe, Jézus kereszthalálának és feltámadásának emlékére. Jézus pénteki keresztre feszítése utáni harmadik napon, vagyis vasárnap feltámadta a Biblia szerint, halálával megváltotta az emberek bűneit, feltámadásával pedig győzelmet aratott a halál felett. A valláson kívül a tavasz eljövetelének ünnepe is. Szent Pál mondja el a legvilágosabban, hogyha Jézus Krisztus nem halt meg és nem támadott föl, akkor hiába való a mi ige hirdetésünk és hiába való a ti hitetek. Hát csak gondoljunk bele, mi nagyon szeretjük a karácsonyt, nagyon szeretjük az egyháznak a több ünnepeit, és meg is tartjuk ezeket szépen, de az egészre nem emlékeznénk, ha Jézus Krisztus nem támadott volna fel. Az egész üdvösségtörténet, az egész szentírás, az egész egyháznak az élete gyakorlatilag azzal indul, hogy Jézus Krisztus feltámad, és akkor elkezdenek ezzel valamit kezdeni. Hopp, mit lehet felkezdeni? Jézus Krisztus feltámad, és e köré rakódik ki minden. E köré rakódnak Jézus Krisztus életének az eseményei, és az egyház életét meghatározó történések. Ha egyetlen egyszer végig gondoljuk azt, és elhisszük, amit ezerszer eléneklünk, hogy legyőzte halállal a halált, akkor ettől kezdve nem kell több üzenet. Ettől kezdve nem ijedünk meg a koronavírustól. Ettől kezdve nem ijedünk meg a haláltól. Ettől kezdve nem félek attól, hogy beteg leszek. Meg kell halnom, akkor meghalok. Jézus Krisztus legyőzte a halált. Nem a fizikai halál az igazán érdekes, hanem az, hogy ezzel mit tudok kezdeni. És Jézus Krisztus tudott vele mit kezdeni. Van folytatás, van örök élet, van feltámadás. Azt gondolom, hogy ez az üzenet, ami 2000 év óta minden emberi kérdésre igazán választ ad, most is választhat, ha nyitott szívvel közeledünk hozzá. Húsvét hétfő a magyar népéletben a locsolkodás napja. A víz megtisztító, megújító erejébe vetett hit az alapja ennek a szokásnak. Bibliai eredetet is tulajdonítanak a locsolkodás hagyományának, eszerint a Krisztus sírját őrző katonák a feltámadás hírét vevő újongó asszonyokat igyekeztek lecsendesíteni úgy, hogy lelocsolták őket. A húsvét hétfő női munkákat tiltó nap volt, nem szabadott seperni, főzni és mosni sem. Az állatokat sem fogták be ezen a napon, hazánkban a legfontosabb húsvéti szimbólumok a tojás, a barkaág, a húsvéti bárány és a húsvéti nyúl. Több mint 400 ezeren dolgoznak a turizmus vendéglátás területén, közülük pedig a vírus lefolyási idejének függvényében akár több százezren is az utcára kerülhetnek a szakemberek szerint. A kormány döntése alapján december 31-éig felfüggesztik az idegenforgalmi adót, június 30-áig 4%-ra csökken a szépkártya szociális hozzájárulási adója, valamint ennek emelik a határait is. Ezen felül 600 milliárd forintot biztosítanak a turizmus védelmére, melyet az éttermek, szállodák felújítására, magasabb szolgáltatási színvonal kialakítására áldozhatnak az érintett cégek. Jelen pillanatban 100% visszaesés van a szektorban. Megindult március elejétől egy hatalmas visszaesés, először Budapest omlott össze, aztán összeomlott a teljes országnak a turizmus, ezen belül a vendéglátás is. Kivárásra vár mindenki, azt várja, hogy mikor lesz vége ennek a vírusos időszaknak. Elméletében is futunk a kormányzati ajánlások után. Nagyon jól veszünk mindenféle segítséget, ami a szektort érinti, illetve a szektort segíti majd a jövőben. Most már látjuk, hogy nem csak Magyarországon, hanem Európában is teljes turizmus összeomlás van. Nagy valószínűséggel egyszerre fog állni mindenki a rajtvonalnál, egyszerre fogja várni mindenki azt, hogy a start az elinduljon, és hogy elindult a start, akkor Magyarországon, vagy a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei vendéglátók is ugyanannál a vonalnál fognak állni, és hogyha valami olyat tudunk nyújtani, amely az eddigiektől sokkal jobb, biztosabb, minőségibb szolgáltatás, akkor nagy valószínűséggel akár ez nyerhető is lehet, ez a mostani leállás, utáni újraindulás. Ezt azzal magyarázta Krivács András, hogy a szakemberek szerint a belföldi turizmus sokkal hamarabb újra fog indulni, mint a külföldi turizmus, ezt pedig a vidék a pozitív oldalára fordíthatja. A január-február nagyon jó évnek indult, azonban most a vendéglátás minden részében teljes a leállás. Kormányzati intézkedések egyenlőre segítik a turizmust, ennek örül mindenki. Én úgy gondolom, hogy a gasztronómia sem áll meg, de rengetegen vannak, akik bezártak részlegesen, vagy függesztették fel a működésüket. Nagyon remélem, hogy az újraindulás után nagyon kevesen lesznek, akik nem tudnak újra nyitni majd. Én szurkolok minden kollégámnak, minden munkavállalónak, minden munkaadónak, hogy valahogy ezt a pár hónapot vészelje át.
A turizmus újraindulása akkor következhet be, amikor a vírus már teljesen lecsengett, biztonsággal tarthatók rendezvények és az emberek újra kimernek mozdulni. Krivács András elmondta, a jelenlegi álláspontok szerint a július biztosan, és talán az augusztus is az erősen szabályozott időszakban telik majd el, az újraindulásra pedig csak ezt követően lehet majd számítani, addig azonban több százezer munkahely kerülhet még veszélybe. Turisztikai fejlesztések, energetikai beruházások, strand és kikötő fejlesztés. Ezek mind folyamatban lévő vagy idénre tervezett beruházások Vásárosnöményben, ahol az élet ugyan nem állt meg, de takaréklángon folytatódik tovább. Nagyon szűkörrel, hiszen hogy odafigyelünk arra, hogy mi is tartsuk be a szabályokat. Hárman, négyen a Gergely-Gondolyai Tiszaparton jártunk, és megnéztük azt a fejlesztési területet, ahol a turisztikai projektünket tudjuk majd továbbvinni. Ez két részből áll, van egy 161 milliós nagyságrend, és van egy közel 40 milliós nagyságrend, amely kapcsán családbarát mosdók kialakítására kerül sor, illetve olyan információs pontok kialakítására, amely a reményeink szerint nyár vége felé beinduló turizmust újra a helyére tudják tenni. Szeretnénk mindezt megvalósítani, amit terveztünk. Nyilván az élet most sok mindent átír. Ugyanakkor vannak olyan energetikai projektjeink, amelyek zajlanak, itt iskolafelújításokra gondolok, olyan energiahatékonysági feladatokat látnak el, mint hőszigetelés, nyilászárók cseréje, fűtéskorszerűsítés. Ez három épületünkön indul majd, egyiken lassan befejeződik, a másik kettőn pedig hamarosan indul a projekt. Emellett az Ötvös utca újraburkolása, járdaépítés, valamint szabadidős terület kialakítása is a tervek között szerepel. Magának az Ötvös kúriának a rendbetétele nagyon fontos, hiszen a múltat tisztelve élhetünk csak a jelenben és haladhatunk a jövő felé. Épp ezért, ahogy annak idején a Tomcsányi kastélyt sikerült megmenteni, úgy azon vagyunk, hogy az Ötvös kúria is ugyanígy járjon majd, és ugyanígy tudjuk ezt az épületet is megmenteni, és tényleg beilleszteni a turisztikai attrakcióink közé, hiszen nagyon fontos az, hogyha ez a folyamat, hiszen hogy minél hamarabb véget ér, és minél kevesebb áldozattal, és odafigyelve egymásra újra lehetünk majd a turisztikának, a turizmusnak egy olyan kis fellegvára, ahová érdemes eljönni. Ennek tükrében természetesen sok mindent leállítottunk a prevenció kapcsán, így júniusig semmiféle dologban nem gondolkodunk, valamennyi városi programot leállítottunk, de előre tekintünk és hisszük azt, hogy július-augusztus folyamán azért már valamit tudunk tenni. A polgármester hozzátette, a képviselőtestület és a helyi intézmények vezetői a háttérben továbbra is dolgoznak, a döntések előkészítése és meghozatala pedig a korábbi ütemben zajlik a településen. Egyre több szülő szeretné már kisgyermekkorban megismertetni az idegen nyelvet a gyermekével. A kétnyelvű nevelés szakértők nem csak megmutatják a helyes módszereket, de egyéni tervekkel is segítik azokat a családokat, akik akár napi rendszerességgel foglalkoznának a nyelvtanulással, nyelvtanítással. A teljesen laikus szülők, hogyha beírják a keresőbe mondjuk azt, hogy kétnyelvű nevelés, akkor leginkább olyan találatokat fognak szerintem látni, ahol nem magyarázzák nagyjából, hogy mi ennek a módszernek a lényege, vagy hányféleképpen lehet egy második nyelvet átadni a gyermeknek. Olyan találatot már kevesebbet fognak találni, ahol konkrétan olyan programokat kínálnak, amikben mondjuk hétfőtől péntekig valaki elmondja nekik, hogy mit is kell csinálni a gyerekkel, ami azért fontos, mert a sok-sok részletben hajlamosak vagyunk elveszni. Tehát egy kétnyelvű nevelés szakértő akkor végzi szerintem jól a dolgát, hogyha olyan praktikus tanácsokat tud adni, olyan dalokat tud tanítani, olyan mesekönyveket tud ajánlani, és a mesékhez tartozó feladatokat, amik a kétnyelvű nevelésnek a gyakorlati megvalósítását is segítik. Tehát beszélni róla mondjuk úgy sokkal könnyebb, mint csinálni, és a kétnyelvű nevelésnek a folyamatos fenntartásában azok tudnak igazán segíteni, akik hétről hétre, hónapról hónapra elmondják a szülőknek, és megmutatják a szülőknek, és ez nagyon fontos, hogy ezt hogyan is kell. Nagyon-nagyon fontos, hogy nincsen olyan életkori szakasz egy gyermek életében, amikor még túl korai, vagy túl késő lenne a kétnyelvű nevelést bevezetni. Több módszer létezik. Van olyan, amikor csak angolul beszélünk a gyerekünkhöz, de szerencsére, ha csak az ébrenlétének a 30%-ában beszélünk hozzá angolul, mert azzal is nagyon nagy eredményt érünk el.
A másik, hogy van-e olyan, hogy tehát, hogy már valaki túlkoros a kétnyelvű neveléshez, hát ilyen sem létezik. Az biztos, hogy egy iskoláskorú gyereknek már vannak bizonyos blokkjai akkor, hogyha hozzá csak azon a másik nyelven beszélnek. Ez az, amit látunk a foglalkozásainkon is, hiszen egészen pici 6 hónapos kortól iskoláskorig tartunk foglalkozásokat, és az óráink sajátossága az az, hogy magyarul nem szólalunk meg. Akkor sem, ha a fele-felé teszik, tehát semmilyen formában nem szólalunk meg magyarul, és ez bizony egy iskoláskorú gyereknek már zavaróan hathat. Ezeken a helyeken különösen fontos az, hogy nagyon sokat zenéljünk, nagyon sokat énekeljünk, és olyan képanyagokkal támasszuk alá a mi angol beszédünket, amitől tulajdonképpen mondjuk úgy, hogy így félszavakból is megérti majd a gyermek, amit a tanára vagy esetleg a szülei szeretnének neki azon a másik nyelven át. A szakértő hozzátette, ez egy élmény alapú tanulás kell, hogy legyen, semmiképpen sem kényszer. A lényeg a közös minőségi idő eltöltése, amiben a tanulás örömforrás. A nyelv, legyen az bármilyen, tantárgyi mi voltát háttérbe szorítja, és a sikerélményeket emeli olyan szintre, ami által a gyermek szívesen tanul majd meg egy másik nyelvet is. Az adózók közel fele még mindig nem ajánlja fel az adója 1+1%-át valamilyen jó ügyért. A személyi jövedelemadó ezen részéről is május 20-áig rendelkezhetnek a felajánlók, addig választhatnak egy támogatni kívánt civil szervezetet, egy vallási közösséget, vagy a Nemzeti Tehetségprogramot. Az adózók, akik a tavaly évben már rendelkeztek az egyházak részére, és az idén nem kívánnak módosítani, nem nincs más teendőjük, nem kell módosítani ezt az felajánlást. Természetesen, hogyha visszakívánják volni, vagy más szervezet részére kívánnak felajánlást tenni, akkor ezt online felületen is megtehetik. Érdemes mindenek előtt tájékozódni az 1%-os felajánlásoknál, hogy azok a civil szervezetek, akik a részére a felajánlásokat megkívánják tenni, valóban jogosultak-e a felajánlások fogadására. A NAV honlapján egy adatbázisban elérhető lista segítheti az adózókat a tájékozódásban. Folyamatos tendencia, hogy a legtöbb pénzt beteg gyerekek és felnőttek gyógyításával foglalkozó szervezetek és állatmenhelyek kapják. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében évek óta az Állatbarát Alapítványhoz érkezik az egyik legtöbb felajánlás. Ők tavaly több mint 22 millió forintot kaptak. A megszokott óriás plakátos reklám helyett azonban a járvány miatt kénytelenek voltak az online felületekre és a közösségi oldalakra fókuszálni a kampány során. Megpróbáljuk ezt a vonalat erősíteni, meglátjuk, biztatunk mindenkit arra, hogy ne feledkezzenek meg rólunk, mert azért nyilván félünk. Tehát azt gondolom talán, hogy ebben az évben még lehet, hogy nem lesz ez veszélyes dolog, hiszen ugye most a tavalyi évről nyilatkoznak az emberek, amikor ugye mindenkinek volt, vagy van normális fizetése, munkahelye, bevétele, stb. És reménykedünk, hogy ugye az eddigi vonal az nem fog megszakadni, és az emberek továbbra is gondolnak arra, hogy az állatoknak ez legyen esélyük. Fontos tudni, hogy aki nem rendelkezik az adója 1+1%-áról, annak a pénze bent marad az államkasszában. Erről pedig később a kormány dönt, hogy mire használja fel. Nem csak az élsportban állt meg az élet világszerte és Magyarországon, hanem a Magyar Diáksport Szövetség elnöksége is felfüggesztette a 2019-2020-as tanév versenyeit. Ilyenkor már az országos elődöntőket és döntőket rendeznék a különböző sportágakban, a diákok azonban egyelőre hazai környezetben tanulnak és mozognak a körülmények biztosította lehetőségek szerint. A Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei Diáksport és Szabadidő Egyesület a tanév végén lett volna rendezője, a több mint 1000 sportolót felvonultató negyedik korcsoportos összevont labdajátékok diákolimpia országos döntőjének. Ezt a helyzetet mi is nagyon nehezen éljük meg, és kerestük mi is azokat a lehetőségeket, amelyekkel tudjuk biztosítani azt a sportolási lehetőséget a gyerekeknek, amely azt hiszem, hogy mindenképpen szükséges az egészséges élet folytatásához, de hát jelen helyzetben sajnos be kellett látnunk, hogy nincsen erre olyan optimális megoldás, ami ezt biztosíthatná, és a Magyar Diáksport Szövetség is természetesen felfüggesztette a diákolimpiai rendezvényeket. Ez mindenféle versenyt ér
érint, tehát akár a megyei, települési versenyeket is, és természetesen a nagyobb versenyeket is, mint akár az országos elődöntők, országos döntők. És hát nagyon szomorúak vagyunk abból az aspektusból, hogy ugye mi egy nagy országos döntőt szerettünk volna megrendezni most nyár elején, amely az egyik legnagyobb az országos döntők közül, az összevont labdajátékok országos döntő, és hát ezt sem fogjuk tudni most megvalósítani. De valóban itt a veszélyhelyzetre reagálva mindent el kell követnünk nekünk is, hogy a lehető legkevesebb kontakt történjen az országban és a településeken is, és hát a diákolimpiai rendezvények is pontosan ennek a szellemiségnek a követése érdekében ezt mindenképpen meg kellett hozni, ezt a nehéz és fájdalmas döntést, hogy ezeket a versenyeket felfüggesszük, de bízunk abban, hogy a későbbiekben majd, még hogyha pótolni már ezeket nem is tudjuk, de akár egy új diákolimpiai versenykiírásban majd a sportolók meg tudják mutatni, hogy mire képesek, és hát bízunk benne, hogy hamar túl leszünk ezen a nehéz időszakon. Baracsi Endre bízik abban, hogy az élet később kárpótolja majd azokat a diákolimpikonokat, akiknek az idei tanévben lett volna lehetőségük utoljára egy kiemelkedő eredmény elérésére. Hogyha valakinek ez az utolsó versenyzési lehetősége volt, akkor ő jövőre már nem próbálhatja. Meg is tudok is nagyon sok ilyen sportolóról, akivel beszélgettünk erről, de hát most ez a jelenlegi helyzet a koronavírus elleni küzdelem természetesen mindent felülír, és ők is megértik. Igen, itt amatőr sportolókról beszélünk, akik nem profi körülmények között készültek, nem profi edző által vannak felkészítve, és így valóban ebben a helyzetben saját maguknak kell megoldani, akár az online testnevelés órák keretében, vagy sőt, még plusz ezen kívül is azokat a edzési és felkészülési lehetőségeket, amelyekkel formában tudják magukat tartani. Bízunk benne, hogy azért nagyon sokan tudják majd azt a szintet tartani, ami a versenyzésükhöz szükséges, de természetesen látjuk azt, hogy ez most tényleg egy olyan helyzet eredményez majd, amely biztos, hogy kihatással lesz a diákolimpiai eredményekre és a felkészülésre is. Ebben a helyzetben a Magyar Diáksport Szövetség saját közösségi média csatornáin napi rendszerességű edzéseket, otthoni környezetben végzett sportolással kapcsolatos ötleteket és inspiráló videókat, posztokat tesz közzé, amellyel motiválni szeretné a fiatalokat a mindennapi 60 perces testmozgás megvalósítására. Önök a Kölcsei Televízió híradóját látták április 13-án hétfőn. Friss hírekkel legközelebb holnap várjuk majd Önöket. Tudósításainkat addig is visszanézhetik a weboldalunkon. Köszönjük a figyelmüket, a viszontlátásra!